Köszöntöm Önöket, ez a világhíradó. Ígéretesnek tűnik az Oxfordi Egyetem és az AstraZeneca kísérleti koronavírus vakcinája, annak ellenére, hogy korábban felfüggesztették a tesztelését egy résztvevő betegsége miatt. Sokak úgy vélik, ez lehet az első oltóanyag, amely nyugati szabványok szerint engedélyt kap. Hazánk az EU-n keresztül több millió adagot foglalt le belőle. 43 millió koronavírus fertőzött és több mint 1 millió áldozat. Ennyit regisztráltak eddig a világon. A tényleges szám magasabb lehet és várhatóan tovább nő, amíg nem lesz vakcina. A franciák ezért több városban éjszakai kijárási tilalmat vezettek be és tovább szigoríthatnak. Válságos a helyzet, naponta több mint 50 ezer új fertőzöttet regisztrálunk, de a tényleges növekedés ennek a duplája lehet, mondta a kormánynak tanácsokat adó tudományos testület vezetője. A spanyolok rendkívüli állapotot hirdettek, amely 15 nap után a parlament jóváhagyásával hosszabbítható meg. A Kanári-szigeteken kívül mindenhol 6 főben korlátozták a gyülekezést és éjszakai kijárási tilalmat vezettek be. Barcelonában járőrök ügyelik ennek betartását. Aki nem hord maszkot, alkoholt fogyaszt az utcán, vagy nem tart biztonságos távolságot, azokat jelenteni fogjuk, mondta egy rendőrtiszt. Szigorítanak az olaszok is. Nápolyban pénteken hirdettek éjszakai kijárási tilalmat, ami ellen azóta tiltakoznak. Róma mellett újabb vírustesztelő központ nyílt, ahol naponta akár 30 ezer mintát is begyűjthetnek. Közben Oroszország 17 ezer új esetet regisztrált, ami napi rekord. Nem biztonságos az utcán lenni, sem a metróban, ahol jobb maszkot és kesztyűt húzni. A szabályokat nem mindenki tartja be, még akkor sem, ha megbírságolják, mondta egy nő Moszkvában, ahol 5000 fölött volt az új esetek száma. Másfél millió regisztrált esettel Oroszország a negyedik legfertőzöttebb a világon az Egyesült Államok, India és Brazília után. Ebben a szibíriai kórházban a személyzet 30%-a koronavírusos. Hála Istennek enyhébbek a tüneteik, vannak, akik már felépültek és újra dolgoznak, mondta a főorvos. Közben a Financial Times arról írt, hogy az oxfordi fejlesztésű vakcina a tesztelés korai szakaszában erőteljes immunreakciót váltott ki az idősebbeknél. A brit lap megjegyezte, hogy ez még nem garancia rá, hogy a szer hatékony és biztonságos lesz ebben a korosztályban. Templomokat rongáltak és miséket zavartak meg abortuszpárti tüntetők Lengyelországban. Országszerte több városban folytatódtak a demonstrációk az Alkotmánybíróság döntése ellen, ami alkotmányellenesnek ítélte a beteg magzatok művi vetélését lehetővé tevő előírást. A nemi erőszak következtében fogant életre, valamint az anya életét veszélyeztető terhességre vonatkozó kivételek továbbra is érvényben maradnak. A legnagyobb tüntetés Varsóban volt, ahol a baloldali főpolgármester is utcára vonult az aktivistákkal, annak ellenére, hogy városa elsők között kapott vörös besorolást a súlyos koronavírus fertőzöttség miatt. Becslések szerint a varsói demonstráción mintegy 2500 ember vett részt, akik az elnöki palota elé vonultak. Folytatja a kampányolást Mike Pence amerikai alelnök, annak ellenére, hogy a stábjának több tagja koronavírusos lett. A demokrata párti alelnök jelölt a csatatér államnak számító Michiganben kampányolt, ahol a voksolásra buzdított. Közben a szenátus arról döntött, hogy a legfelsőbb bírói jelöltről csak korlátozott ideig tarthat a vita. Így a szenátus végső szavazását a jelöltről helyi idő szerint hétfőn este tarthatják meg. Macron ellenes tüntetések voltak több arab országban, arab kereskedelmi szövetségek pedig bojkottot hirdettek a francia áruk ellen. A francia elnök ugyanis kemény fellépést ígért a radikális iszlamizmussal szemben, azután, hogy egy iszlamista az utcán lefejezett egy középiskolai tanárt. Samuel Paty est devenu vendredi. A muzulmán világban egymást követik a felhívások a francia termékek bojkottjára és tüntetésekre azóta, hogy Emmanuel Macron államfő a kegyetlenül meggyilkolt történelemtanár végső búcsúztatásán kijelentette, hogy Franciaország továbbra is publikálni fog Mohamed karikatúrákat, és az ország megvédi szekuláris értékrendjét a radikális iszlámmal szemben. A lakosainkat meg kell védenünk, az iszlám hívő állampolgárainkat is meg kell védenünk a radikális iszlamizmus veszélyeivel szemben. Az iszlamisták és az ideológusaik azt akarják, hogy a lakosainkat a hitük miatt az állam ellen fordítsák, de ezt nem engedhetjük, jelentette ki a francia elnök.
Macron korábban kifejtette, hogy az iszlám világszerte válságba került, valamint a mecsetek és az iskolák szigorúbb ellenőrzését ígérte a külföldi befolyás visszaszorítására. Az elmúlt napokban több közel-keleti országban a francia termékek bojkottjára szólítottak fel. A közösségi oldalakon időnként gyűlölködő hangnemben tüntetéseket is sürgettek Franciaország ellen, volt, ahol az utcákra is vonultak a demonstrálók. Az Al Jazeera értesülései szerint a bojkottban egyelőre Kuvait, Katar, a palesztin terület, Egyiptom, Algéria, Jordánia, Szaúd-Arábia és Törökország vesz részt. Recep Tayyip Erdoğan a francia elnök mentális állapotának kivizsgálását szorgalmazta. Macronnak orvosi ellátásra van szüksége a mentális állapota miatt. Mi más lehetne mondani egy olyan államfőre, aki nem érti a vallásszabadságot, és így viselkedik az országában élő több millió ember felé, akik egy másik valláshoz tartoznak, jelentette ki a török államfő. Franciaország válaszul visszahívta a törökországi nagykövetét. A francia kormány kijelentette, hogy a felháborodás és a sértegetőzés nem járható út. Imran Khan, pakisztáni kormányfő azzal vádolta meg Macront, hogy megtámadta az iszlámot és bátorítja az iszlamofóbiát. Vasárnap este Macron több Twitter üzenetben is jelezte franciául, angolul és arabul, hogy Franciaország elutasítja a gyűlöletbeszédet, de nyitott az értelmes vitára. Mint írta, a szabadsághoz ragaszkodunk, az egyenlőséget szavatoljuk, a testvériséget mélyen megéljük. 7 embert őrizetbe vettek a brit különleges alakulatok egy tartályhajón a La Manche csatornán. A brit védelmi minisztérium szerint az akcióra azért volt szükség, mert több potyautas volt a fedélzeten, akik verbálisan megfenyegették a legénységet, és feltételezhető volt, hogy a tankert megpróbálják eltéríteni. A nagyszabású rendőrségi műveletben a parti őrség helikopterei is részt vettek. A hajó 22 tagú legénységének nem esett baja. Lecserélik Chilében az ország alkotmányát, amelyet eredeti formájában még a Pinochet diktatúra idején vezettek be. Erről vasárnap tartottak népszavazást. A túlnyomó többség amellett voksolt, hogy fogadjanak el egy új alaptörvényt, amely kidolgozásában ne vegyenek részt jelenlegi törvényhozók. Megtartották Chilében a népszavazást, amiről a kongresszus még tavaly döntött, hogy véget vessen az országos zavargásoknak. A tiltakozást akkor a fővárosi metrójegyek árának emelése váltotta ki, amiatt tört felszínre a társadalmi elégedetlenség. Most elsöprő többség támogatta Pinochet idején elfogadott alkotmány lecserélését. Az utcákon tömegek ünnepelték a döntést. Mindezt a bátor fiataloknak köszönhetjük, akik tavaly a jegyárak drágulása ellen tüntettek. Ilyen igazságtalanságok történnek már több mint 30 éve. Ha a fiatalok nem harcoltak volna értünk, senki nem vonult volna utcára, mondta ez a férfi. A tiltakozásokban idén februárig több mint 30 ember meghalt és több ezren megsérültek. A referendumot tavasszal tartották volna, de a koronavírus járvány miatt elhalasztották. Az egység diadalmaskodott a megosztottság fölött, a béke pedig az erőszak fölött. Győzelem ez minden chileinek, aki szereti a demokráciát, az egységet és a békét, mondta az elnök, akinek támogatottsága mélyponton van a zavargások óta. Arról is döntöttek, hogy az új alkotmány kidolgozói közt nem lehetnek jelenlegi törvényhozók. Az alaptörvényt egy félig nőkből, félig férfiakból álló 155 fős testület szövegezi majd meg. Ennek tagjairól áprilisig szavazással döntenek. Javaslatai kétharmados támogatottsággal kerülhetnek be az alkotmánytervezetbe, amely elfogadásáról majd újabb népszavazás dönt. Nagy erejű tájfun csapott le éjjel a Fülöp-szigetek legnagyobb szigete, Luzon déli részén. A Molave névre keresztelt trópusi ciklon pusztításában legalább 12 halász eltűnt. A széllökések ereje elérte a 150 km/h, a heves esőzések pedig áradásokat okoztak. A hatóságok emberek ezreit evakuálták. A leszakadt vezetékek miatt sok helyen nincs áramszolgáltatás. Ez idén már a 17. trópusi ciklon a Fülöp-szigeteken. Az előrejelzések szerint kedd reggel hagyja el az országot, Vietnám felé haladhat tovább. Ez volt a világhíradó, de maradjanak velünk, további jó tévézést, viszontlátásra!